Ádámot Móninak, Reginának, Krisztinának és a Tündinek. Sobarákának, Csumpinak, vagy Komolyan már. Oké, mehet. Szegény vagyok, szegénynek születtem. Az én babám, a legszebb kincsem, mert a nézését meg a járását, csípőjének a ringását, 100 aranyig nem adnám, 100 aranyig sem adnám, mert a nézését meg a járását, csípőjének a ringását, 100 aranyig nem adnám, 100 aranyig sem adnám. Az én babám, falu legszebb leánya, hogy ne volna, pedig én vagyok a párja, mert a nézését meg a járását, csípőjének a ringását, 100 aranyig nem adnám, 100 aranyig sem adnám, mert a nézését meg a járását, csípőjének a ringását, 100 aranyig nem adnám, 100 aranyig sem adnám. Csóró-szizma, Morigácsi, Soha így ülnek alkotni. mert a nézését meg a járását, csípőjének a ringását, 100 aranyig nem adnám, 100 aranyig sem adnám. Bravo, meg lehet tapsolni. Nagyon.